A Jobbik mezőtúri szervezete szintén megemlékezett az 1956-os forradalom és szabadságharc eseményeiről. Hogy miért tartották külön a megemlékezést, arra Csányi Tamástól kaptuk meg a választ. Indulót kürtölt frakkosan a halál. Körben a világ valamennyi népe megtöltötte a páholysorokat, s minden szem az arénát nézte. Ott gyilkolták egymást a magyarok, torz jelmezekben, részegen. Szemükben láz, kezükben kés, s csorgott a vér a késeken. Itt tényleg ugyanazon, bár sokkal kifinomultabb módszerekkel nyomják el, törik meg a magyart azok, akiknek szent földünkre pályafoga már hosszú évszázadok óta. A Városháza előtti 1956-os emlékműnél a Jobbik mezőtúri szervezete is tisztelget az 56 évvel ezelőtt történt események előtt. A szokásokhoz híven idén is külön kis műsorral emlékeztek, majd megkoszorúzták az emlékhelyet, illetve gyertyát gyújtottak. Én egy sikeres rendezvénynek érzem a mostanit. A készülésünknek az volt az oka, hogy külön tartottuk a rendezvényünket, évek óta így tesszük egyébként. Azért, mert úgy gondoljuk, hogy a városi rendezvényen az ideológiával nem tudunk azonosulni, nem a város szempontjából, hanem ott megjelennek olyan koszorúzók is, főleg itt az MSZP-re gondolhatunk, akik azt az ideológiát harsogják tovább és viszik tovább, folytatják tovább, amely ideológia 56 leveréséhez vezetett, és az utána következő diktatúrának a fő irányvonulata volt. Amíg a hivatalos körökből nem hangzik el bocsánatkérés legalább az 56-osok irányába, illetve nem történik semmi erőrelépés ebben a helyzetben, elhelyeznek egy-két koszorút, és utána le van tudva minden, mintha mi sem történt volna. Ennél ez egy sokkal komolyabb ügy, sokkal komolyabb dolog. A Jobbik azért viszi ezt a fákját tovább, mert Pongrácz Gergely, néhai Pongrácz Gergely a Jobbik kezébe adta a lyukas zászlót, és ennek az örökségnek teszünk eleget akkor, amikor az MSZP-vel, az MSZNP utódpártjával nem fogunk együtt koszorúzni városi rendezvényen, amíg a helyzet nem normalizálódik. Megfojtanak, kínoznak, mint a szennypatak, sziszegve szólnak szép szavak, hiszen szabad vagy. Ó, szabad! Te választottál engemet, te bamba arctalan tömeg, elszívom lassan életed, nem lesz hazád, se gyermeked, nem lesz hazád, nem lesz hited. Minden szavamat elhiszed, mindenhol szózatom sziszeg. Valóban 56. évfordulója van, és én úgy gondolom, hogy ezek a számok mindig jelentősek, és ugye volt egy 50. évforduló is, amely az én megítélésem szerint, és nem csak az enyém, hanem nálam nyilván avatottabb emberek megítélése szerint is egy forradalmi hangulatot hozott magával, amelyet szintén gumilövedékekkel és egyéb módon levertek. Az 56. évforduló nem tudom, hogy mi lesz egyáltalán valami. Feltételezem egyébként, hogy a helyzetünk most sem sokkal rózsásabb, mint mondjuk 2008-ban volt, vagy éppen 2006-ban. Úgyhogy ha történne valami, én nem lennék meglepődve, de nem tartom valószínűleg egyébként, hogy most forradalmi hangulat lenne Magyarországon. Hogy mit jelent a mai ember számára? Azt hiszem, hogy az emlékezést, a továbbgondolást mindenképpen jelenti, hogy milyenek voltak azok az 56-os hősök, akik igazából azért lettek hősök, mert ott voltak, tehát nem tettek annál nagyobb dolgot, mint sem, hogy fölemelték a fejüket és mertek csőcselék lenni abban az időszakban, hiszen gondoljuk csak végig azt, hogy nyilván az akkori kor rendszerének, kormányának ők csőcselék voltak, ugyanúgy, mint 2006-ban az emberek. Én azt hiszem, hogy ez egy nagyon fontos magatartása lehet a mai kor emberének, hogy nem szabad mindent elhinni, nem szabad mindenbe birkaként belenyugodni, menetelgetni, nem tudom én mit csinálni, hanem egy kicsit komolyabb, radikálisabb módon kellene megközelíteni bizonyos kérdéseket, például 56-nak a kérdését is.